Ezek a tenyészhető mikróbák nagyon jól látható telepeket képeznek, amikkel aztán a mikrobiológusok tudnak dolgozni. Honnan származhatnak ezek a baktériumok? Származhatnak a környezetből, származhatnak emberből, állatból, vagy származhatnak élelmiszerekből. Hát igazából a baktériumok is mindenhol ott vannak a környezetünkben. Éppen a mikróbákról tart egy bemutatót a Nyíregyházi Egyetem oktatója. A kisvárdai diákok a közeljövőben az intézmény munkatársaitól is tanulhatnak, hiszen a Várdai Kata Református Iskola 607 tanulójának biológia és kémia oktatását segíti majd az egyetem. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy a természettudományos órákat nem csak ott az intézmény falain belül fogjuk megvalósítani, hanem tanárok fognak a Nyíregyházi Egyetemről kijönni, kutató munkákat fognak együtt végezni a diákokkal. Természetesen a diákok is jönnek a Nyíregyházi Egyetemre, és még közben nyílt napokat fogunk tartani, projektnapokat fogunk tartani, ahol bemutatjuk a Nyíregyházi Egyetemnek a biológia tanszékét, és elmondjuk, hogy a diákok mennyire tudnak felkészülni ezáltal, esetleg a felsőfokú iskolába való bejutáshoz és az emelt szintű érettségi teljesítéséhez, eredményes teljesítéséhez. Az elmúlt 10 évben országszerte jelentősen csökkent az érdeklődés a természettudományos szakok iránt. A Nyíregyházi Egyetem nem titkolt szándéka, hogy ezzel a kezdeményezéssel is hallgatókat toborozzon a biológia, kémia és környezettudományi alapszakokra, valamint az ezzel kapcsolatos tanárszakokra. Ez az együttműködési megállapodás egy pályaorientációs tevékenység kidolgozására és elmélyítésére szolgál, mint a beiskolázási programnak is tekinthető, tehát szeretnénk emelt szintű érettségére való felkészítést levonyolítani és kidolgozni a középiskolások számára. A nyári egyetemet szeretnénk szervezni kampuszlátogatással egybekötött szülői értekezletet és TDK munkára szeretnénk a diákokat felkészíteni. Tehát a Nyíregyházi Egyetem azt vállalja, hogy ebben szakmai segítséget nyújt a gimnáziumnak, és aktívan részt vesz ezeknek a programoknak a lebonyolításában. Az aláíráson elhangzott, az együttműködés azért is fontos, mert a biológia és kémia tantárgyakból emelt szintű érettségi tevők többsége inkább az orvosi és gyógyszerészeti pályát választja, és ritkábban a tanárszakokat vagy a laboratóriumi munkát. Így az oktatási intézmények igyekeznek népszerűsíteni az egyéb természettudományos lehetőségeket is.